A mesterséges intelligenciában az ember ott jön be, hogy milyen adatokkal táplálom az algoritmusaimat. Mert az is egy koncepcióra épül, hogy milyen adatokat válasszunk ki. Amikor teljesen különböző adathalmazokból, meg más forrásokból gyűjtött adatoknál derül ki az, hogy valami gond van. Gyakran említett példa, a chilei példa, tőzsdei cégeknek a bérlegkiegészítő, a szabadszöveges mérlegkiegészítő mellékletnél az adatokat megcímkézték azzal, hogy volt náluk valamilyen negatív értelmű megállapítás, vagy nem volt. Ezeket az adatokat kettéosztották, föltanítottak egy neurális hálót, de ezt ilyen buta elemzésnek kell elképzelni, tehát ez a bag of words módszernek szokták mondani, amikor bizonyos szavak vagy bizonyos idiómák milyen gyakran, milyen szerkezetbe kerülnek elő. Na erre lefuttatták, és megnézték a teszt a másik részen, megnézték a tesztadatokon, és a kis cégeknél 92, a nagy cégeknél 88%-os valószínűsége volt annak, hogy akit családnak sorolt be ez az algoritmus, vagy deviánsnak, ott tényleg megtalálták konkrétan azt a típusú devianciát, amit kerestek. Tehát nem valamit találtak, hanem konkrétan azt a típusút. Ennek viszont már nem adózási háttere van, sokkal inkább pszichológiai háttere.